I'd like to introduce April Baker. Szeretném nektek bemutatni April Bakert. Yes, she has the same last name as I do. Igen, jól látjátok, ugyanaz a vezetékneve, mint nekem. And we have been married for 20 years. 20 éve vagyunk házasok. And we have 4 children. 4 gyermekünk van. And some of our children, like all children, have particular needs. Néhány gyermekünk, vagyis hogy mindegyik, vagy néhány gyermekünknek, mint más gyermekeknek van különleges tanulási igénye, vagy igénye. Special learning styles. Különleges tanulási mód. And a lot of individual likes. And you don't have to turn és különlegesek az érdeklődési köreik. So I'm going to let her introduce her topic. And April also has a master's in education and teaching. Aprilnek a diplomája tanítás és képzés. Tanítás. Prepares 4 different lesson plans to homeschool our 4 children. És otthon tanítja 4 gyermekünket, úgyhogy az otthon tanításhoz 4 különböző leckével kell készülni minden nap minden gyereknek. So she has some experience. Úgyhogy van egy kis tapasztalata. So I'll give it to her. All right, everyone needs the handout that Monty is giving. Mindenkinek szüksége lesz erre a papírra, amit Monty odaad. And you will need a pen. És egy tollra is szükségetek lesz. Because you have homework today. Mert házi feladat lesz ma. And I will grade you at the end, okay? A jegyet a végén kapjátok meg rá. Piros pontokat is kaptuk. Régen kellett a piros működés. You behave well, yeah. Ha jól viselkedtek, kaptok piros pontot is. All right. There's a Proverbs that says, "Let the wise hear and increase in learning." As a wise person grow in their learning. Van egy példabeszéd, ami a Bibliában, ami azt mondja, hogy a bölcs ember az a tudásában növekszik. And let the person who has understanding or wisdom, let them get guidance. És az, aki ismeri vagy megérti a bölcsességet, az vezetést kap. Hát ez nehéz. It's difficult to translate. This is not coming out in Hungarian. Sorry. Alright. Basically, a person who is wise should continue to grow and learn. Ami azt jelenti lényegében, hogy az, aki bölcs, annak folyamatosan növekszik az ismeretekben és tudásban. Or look for people who can guide you. Vagy keres olyan embereket, akik segíthetnek abban, hogy irányt találjunk. Ez a bölcsesség. Alright. And usually the title in English, we call it non-verbal learning disability. És angolul úgy hívják ezt, hogy nem-verbális tanulási nehézségek. But I don't like that title. De én nem szeretem ezt az elnevezést. Because it's focusing on maybe what is your weakness rather than the strength that you have. Mert ez arra fókuszál, arra koncentrál, ami talán a gyengesége, a gyengéje valakinek, és nem arra az erősségek. And so we're going to be talking about our weaknesses and our strengths in the area of learning. Úgyhogy a gyengébb területeinkről és az erősségeinkről is fogunk beszélni, és arról, hogy hogyan tudunk tanulni. And this is not just for children. És ez nem csak gyermekeknek szól. Because we are all learning constantly, aren't we? Mert mi mindannyian folyamatosan tanulunk, igaz? Igen. I hope so. Remélem. Never stop. And even as an adult, soha nem állunk meg ebben, még felnőttként is. That we will continue to grow, to expand our mind. Folyamatosan növekszünk abban, hogy ami elmink egyre jobban dolgozzon. And of course today I speak as a mother in respect to my daughter with this issue. És természetesen ma azért abból a szempontból beszélek, mint egy Turner-szindrómás kislánynak az édesanyja. Okay, so learning can be seen as like making a cake.
A tanulást úgy is lehet nézni, mint a süteménykészítés. What do you need for a cake? Mire van szükség egy süteményhez? Yeah, okay, you might need Basic oil, things. Talán olaj, líz, cukor, szóda, sütőbor, vanilla. vagy kis vanília. Okay. All right. All of these ingredients make up a good cake, right? Ha ezeket úgy megfelelő jó arányba összekeverjük, akkor egy jó süteményt lehet csinálni. We can compare these to our thinking and our reasoning skills. This is like our thinking and reasoning. Úgy lehet gondolkodni, úgy lehet erről ezt nézni, mint a mi gondolkodásunk és a mi érveléseink. And if I have to substitute something in place of the oil, something different, És hogyha nekem helyettesítenem kell például az olajat valami mással, the cake might turn out a little different, right? akkor a sütemény talán egy kicsit más lesz. Now, I don't want to leave it out completely. Nem akarom teljesen kihagyni. Maybe I'm going to substitute a flavoring. You'll have a different flavor in your cake. Lehet, hogy a vanília ízt helyettesítem valami más ízzel. Or if the proportions are different. What if I have a lot of this and only a little sugar? Vagy ha az arányok mások, mi van, hogyha nagyon sok olajat használok és csak egy icipici cukrot? What if I have the wrong recipe for the cake? Most mi van, hogyha már a receptem rossz a süteményhez? What if I don't even know what kind of cake I want to make? És hogyha nem is tudom, hogy milyen süteményt akarok csinálni? That's a big problem, right? Az már nagy probléma. So I need to have a recipe or know what my goals are. Úgyhogy szükségem van egy receptre, tudni azt, hogy mi az én célom. And I need to know what is going to make a good cake in my life. És tudnunk kell azt, hogy mi fog egy jó süteményt az én életemben, miből lehet csinálni. Of course, the end result is a good cake. It's good. Természetesen a végeredmény egy jó sütemény, ez klassz. But in learning, it's not always the end result that is the most important thing. De a tanulásban nem mindig a végeredmény az, ami a legfontosabb. Do you know what that is? Tudod, hogy mi az? Mi lehet a legfontosabb? It's the process of doing it. The process of getting to that end A result. folyamata az egésznek, hogy a végeredményhez eljussunk. For example, children stringing beads on a necklace. Például a gyerekek, amikor a nyakláncot fűzik kis gyöngyöcskékből. Of course, they'll have a nice necklace at the end of the project. Persze lesz egy szép nyakláncuk a végén. But do you know why we have children string beads on necklaces? Ne tudjátok, hogy miért fűzögetik a gyöngyöket a nyaklánchoz? Maga a folyamat. They enjoy the process. Enjoy the process, yes. And it's fun, but it builds fine motor skills in your fingers. Igen, és ez nekik nagyon klassz szórakozás, de az ujjacskáikban motoros készségeket fejleszt. Right. And of course, everyone's process of getting to that cake or your goal is going to be different. És természetesen mindenkinek az a folyamat, ahogyan az életed süteményéhez vagy az a célhoz eljutsz, mindenkinek más. We know it's a common knowledge that 90% of all communication is non-verbal. Tudjuk azt, ez egy teljesen ismert adat, hogy 90%-a a mi kommunikációnknak az nem verbális, nem szóban történik. And that includes name some things for me. What does that mean? És sorry? What is that? What is some of those things? Mik lehetnek ezek a dolgok? Ez a testnek a jele, testbeszéd, gesztusok, your face, what it shows, your eye, a szemünk, Your eye contact, if you're looking at people, even your distance between a távolság két ember között, any nervous movements you have, bármi ideges mozdulat, anything like that. bármi. All right. Now, this for me was a tough thing, the next point. A következő, amit szeretnék elmondani, számomra ez egy nagyon kemény dolog volt. Research has shown that 99% of all women with Turner syndrome have this challenge in some area. Azt mutatták a kutatások, hogy a Turner-szindrómásoknak a 99%-ában
ez a fajta kihívás valamilyen területen mindenképpen megjelenik. And I have been in denial about it myself. Én saját magam is ezt igencsak tagadtam, nem akartam elfogadni. My daughter is 11 years old now. A lányom 11 éves most. And honestly, just about in the last 2-3 years, I'm beginning to see some issues come out in her life. És őszintén csak az elmúlt 2-3 évben kezdem el azt látni, hogy vannak ilyen problémák az ő életében. She has always been so bright and smart and energetic. Mindig is olyan okos és olyan nagyszerű és tele energiával volt. Very verbal and just speaking early, learning Hungarian way before I could ever speak Hungarian. Annyira a szókészség, a beszédkészsége is hamar kezdett el beszélni, és messze hamarabb megtanult magyarul, mint én. And so because I could see so many strengths in her life, I just really didn't think about any weaknesses that she might have. És amiért annyi erősséget láttam az ő életében, ezen területen, tényleg így félre nem is figyeltem azokra, hogy lehetnek gyengeségei is. So sometimes your strengths can kind of mask maybe an area you need to look deeper in yourself. Néha a mi erősségeink el tudják fedni, mint egy maszk, azokat a területeket, amelyekre esetleg mélyen bele kell nézni, hogy észrevegyük és felismerjük. When my daughter was born, the genetic counselor, some doctors said, well, it's just a strange accident that you got this. It's an accident. It wasn't for any good reason. Sorry, beginning. When my daughter was Okay, amikor a lányom megszületett, akkor némely doktor azt mondta, hogy hát ez csak egy véletlen, hogy ez így történt. And it's okay if you want to have the abortion before she was born. És azt mondták, már tudták így az anyamékben, hogy rendben van, hogyha te ezt nem akarod fölvállalni, és szeretnéd elvetetni a gyermeket, mielőtt megszületik. But of course I did not do that. De hát én természetesen nem szerettem volna ezt. Because I have a different belief about the whole. Mert nekem erről egy teljesen más hitem van erről a témáról. I really believe that we're here by design and by purpose. Én igazán hiszem, hogy az, hogy itt vagyunk, az egy tervnek a része, és céllal vagyunk itt. Even if you have a weakness or a challenge. Még akkor is, ha gyengeséged van, vagy nagy kihívás az életed. We all do. Even I have my own weaknesses. Mindannyiunknak van, még nekem is megvannak a saját gyengeségeim. But as my daughter began to grow, I thought, what do I tell her? How do I? De ahogy a lányom elkezdett növekedni, azt gondoltam, hogy mit mondok neki, hogy fogok neki bármit elmondani. Some people would say, you're just an accident, you're nothing really. Van olyan, aki azt mondaná, hogy csak egy baleset, vagy csak egy véletlen, igazán semmi. But there's a verse in the Bible that says, I am wonderfully created. De van a Bibliában egy olyan rész is, hogy én csodálatosan lettem megteremtve. And so that was my answer to what I tell my daughter about herself. És ez volt az én válaszom a lányomnak, amikor kérdezett magáról, hogy így kell néznie magára. You are wonderfully made. Te csodálatosan vagy megteremtve. And so that perspective can give us that positive outlook and hope for the future. És ez a hozzáállás tudja adni neki ezt a pozitív életszemléletet és reménységet a jövőre. Research also shows that there are differences in the amount of white matter in the right and the left side of the brain. A tudósok vagy a tudomány azt is megmutatta, hogy különböző az aránya a bal meg a jobb oldal működésének. You've all heard of the right brain, left brain theory. Biztos hallottatok erről a jobb agyfélteke teóriáról. The left brain person would say in giving directions on how to get somewhere. A bal agyfélteke, akinek erős, az nagyon jó az tájékozódásban. Go west 3 blocks and turn north on Balatoni út. Én például ilyesmit mondaná, hogy menjél nyugatra 3 blokk, vagy 3 saroknyit, aztán fordulj jobbra a Balatoni útra. But a person with more right brain dominance would say, oh, turn at the McDonald's.
De egy jobb agyféltek, és azt mondja, arra fel a McDonald'snál, ott fordulj le. And then turn left at the mole station. És utána, amikor elérsz a bevásárlóközpontba, ott balra. Okay, and we laugh because we all have our ways of how we explain things. És nevetünk, mert tényleg különböző útjaink vannak, hogy hogyan magyarázunk el dolgokat, és ez vicces tud lenni. But in reality, the right and the left side of the brain are not separate and working like I'm only right brain or I'm only left brain. De a valóságban ez azért nem azt jelenti, hogy a jobb és a bal agyfélteke teljesen különböző, és valaki csak a jobb vagy csak az agyféltekét használná. In reality, both sides are deeply intertwined and working together. A valóságban ez a két oldal teljesen összekapcsolódik és együtt munkálkodik. Now I want us to be a detective today. Szeretném, ha ma egy kicsit nyomozók lennénk. Okay. There are actually 4 different subtypes or sublevels of the nonverbal learning. 4 darab ilyen típusa van a nem-verbális tanulásnak. So I want you to think about yourself or your daughter or another child. Úgyhogy amikor magadra gondolsz, vagy a lányodra, vagy egy másik gyermekre. Okay. And just take note of where you feel any of these areas are speaking about you. Okay? És ahol úgy érzed, hogy valamelyik terület rólad beszél, vagy arról az illetőről, akkor ott jegyzeteljél, vagy írd le. Okay, and I'm going to list some of the challenges in each of these areas, okay? És szeretném a kihívásokat elmondani minden egyes területen. And at the end I'll give you what the strengths are for all of these areas. És a végén szeretném elmondani, hogy mik az erősségei ezeknek a területeknek. Okay, the first one for perceptual, it's folytonos. Perceptual to the way you perceive things. Clear. I think it's not the same translation. Ahogyan látjuk a dolgokat, ahogy mi látjuk a dolgokat. Érzékelés. Okay. Ahogy érzékeljük. Okay. So one of the weaknesses are organizational skills, being able to organize. Az egyik gyengesége az a szervezési képességeknek, is the weakness, yeah? Yes. A szervezési képességeknek van. Time management. Az időbeosztás nagyon nehéz az ilyen típusú. Working on a large project. Hogyha ilyen nagyobb projekten kell dolgozni. Which means with a large project you have to break it down into smaller components. So that's what that. Hogy apróbb részletekre föl kell bontani, és ez a nehézség benne. Math and map difficulty in geography. Matematikai és térkép, tehát földrajzi tájékozódási képesség, és földrajz vagy térképen tájékozódás, igen. Okay, and the next area is social. A második az a társasági. That is communication skills. Ez leginkább a kommunikációs képességek. Which is not just verbal, but it's the whole package. És nem csak szóban, hanem az egész a nem-verbális kommunikáció is. Milyen távolságot tartsunk az emberek között. Difficulty making friends. Nehézség abban, hogy barátkozzon valaki. Or being unaware of needs of other people. Vagy nem vesz észre például a körülötte lévőknek a szükségeit. Let's move on to written expression. A harmadik az az írott kifejezésmód. Okay, and this is surprising. Sometimes there's behavior, bad behavior. I mean, you might see this in children. This is particularly for young. Ez eléggé meglepő, de van, amikor látsz tehát rossz viselkedés, különösen gyermekek, hogy rosszul viselkednek. Sok frusztráció, vagy harag. Or low self-esteem. Vagy alacsony önértékelés. And the last one is attention. És a negyedik pedig a figyelem. And obviously that's being able to hold your attention onto an object or a person. És ez azt jelenti, hogy nehézségei vannak, hogy hosszabb ideig egy tárgyon vagy egy személyen figyelni tudjon, vagy valamire. Or you're highly distracted. Vagy nagyon könnyen elkalandozik az illető. So distracted you can't stay on task at your work, you start doing. Elvonja a figyelmét annyira minden, hogy nem tudsz egy feladatot elvégezni, mert mindig valami más elvonja a figyelmet.
And there's probably some others, this is not a comprehensive list. És biztosan vannak más ilyen dolgok is, ez nem egy teljes lista. Just to give you a good starting point of thinking about yourself. Inkább egy jó kezdőpont arra, hogy hogyan gondolj magadra, vagy arra az illetőre, akit most így nézel, lányod vagy más. Yeah, I've gone through this and I think about, in particular, my daughter, and I can pinpoint some, actually in a couple different areas. It may not just be in one area. You may see just one thing in one area, and that's fine. Végig gondoltam ezt a lányom szempontjából, és látom azt, hogy vannak bizonyos dolgok ebből a 4 pontból, és nem lehet, hogy nem csak egy pont, hanem minden pont, több pontból is valami, ami igencsak így ráillik. And the strengths for all of these areas. És szeretném elmondani az erősségeit ezeknek a területeknek. Of course, the verbal ability. Az egyik természetesen a szóbeli képességek. Verbal reasoning. Being able to reason. A szóbeli érvelések nagyon jól képesek szóban érvelni. Being an auditory learner, we learn best when we hear. Egy ilyen hallás és figyelem alapján nagyon jól és gyorsan tanul. Or an auditory memory. Vagy ugyanilyen de gyorsan megtanul és emlékszik dolgokra, így a hallás és a figyelem alapján. Listening skills. Meghallgatni másokat, ilyen képesség. Yeah. And oral presentation, being able to speak well. És például nagyon nagyszerűen tudnak előadni szóban. So once you can identify a phenomenon or a strength or weakness, úgyhogy ha fölismersz egy ilyen gyengeséget vagy egy ilyen erősséget, you can predict its occurrence. You can see where it happens in your life. To predict or to estimate how often you can see it in your life. Meg tudod becsülni, vagy így látni tudod, hogy ez milyen gyakran, vagy mennyire erőteljesen van jelen, milyen gyakran jelenik meg az életedben. And by changing certain variables like ingredient, és azzal, hogy bizonyos dolgokat, körülményeket, vagy dolgokat cserélsz, mint például így az összetevőit a süteménynek, you can begin to initiate change or growth in that area. El tudsz kezdeni növekedést és változást azon a területen, ahol szeretnél. All right. I want to move on to some real practical strategies. Szeretnék nagyon praktikus gyakorlati stratégiákra áttérni most. And this, if you're just going to have to take notes and write down if it's something you really like, that idea. Go ahead and write it down. So you don't Hogyha olyan hallasz, ami igazán úgy érzed, hogy egy jó ötlet, akkor jegyzetelned kell, úgyhogy írd le. All right. The first one is strategies for organizing or organizational skills. Az első ezeket a szervezési készségeknek a fejlesztéséről kapcsolatos. And this was just fascinating to me. És számomra ez valami nagyon nagyszerű volt. The first thing about this, are you the kind of person who likes order, or are you more flexible kind of person? Olyan ember vagy, aki szeret order, like you, or You must have, rendet, szereted, vagy pedig ilyen nagyon rugalmas vagy. How many of you would say you're the order? Ki az, aki a rendet így That's me. I'm raising my And who? Okay, thank you. And who's the flexible kind of person? My husband. Yeah. Can you be both? Yeah, you can have both. Lehet, hogy mind a kettő megvan benned, jobb kéz, bal kéz fölmehet. Okay. If you're the kind of person that needs order, hogyha te egy olyan típusú ember vagy, akinek szüksége van rá, hogy hogy rendezetten legyenek körülötted a dolgok, you'll have stress when you can't get order, right? akkor nagyon stresszes számodra, hogyha ezt nem kapod meg. If you're a flexible kind of person, ha pedig te ez a rugalmas fajta ember vagy, order makes you stress. akkor ez a fajta rendezettség stresszelni fog téged. Főleg, hogy nem tudja, hogy visszafokkal a ruhákat.
For the flexible person, they delay decision making. Ezek a rugalmas emberek, ezek elhalaszgatják a döntéshozatalt, Because another piece of information may come along. mert lehet, hogy jön majd még egy információ valamikor valahonnan, And that would just change their decision. és akkor ez mindent megváltoztat a döntést is. So as in your family, you already know if you're the order or the flexible person, right? Családodban biztosan tudod, hogy te melyik típus vagy. And it's good to know that. That way we can be sensitive to other people. És ezt jó tudni, mert ezen keresztül is, ha ezt ismerjük önmagunkról, akkor érzékenyebbek lehetünk más emberek füle. I just discovered this about my daughter a few months ago. És csak néhány hónapja fedeztem ezt fel például a lányommal kapcsolatban. And I realized for Elizabeth, I tend to be, I'm both kind of, I'm flexible and I'm order. Én ez a mind a két fajta vagyok, rendezett is, meg rugalmas is. But when I'm flexible, I don't give my daughter the order and the structure that she needs, and she is really getting stressed. De amikor én ilyen rugalmas oldalamat mutatom, akkor a lányomnak nem mondom azokat a irányutasításokat, vagy az irányokat, amikre neki szüksége van, és ez rettenetesen stresszeli őt. So I'm trying to create the order like where we are going, when we get there, how long we'll be there, what we will do when we're there. I have to give her all of that information. Úgyhogy megpróbálom ezt a rendezettséget biztosítani számára, és előre megtervezni, és informálni őt, hogy hova megyünk, mivel megyünk, mikor leszünk ott. And I realized my own fault. I wasn't being patient enough with her. És felismertem ezen keresztül az én saját hibámat is, hogy én nem voltam elég türelmes vele. Because I would say, oh, you don't need to know, just... Sok volt, hogy azt mondtam, hogy hát ezt nem kell tudnod, te csak gyere velünk, kövess, és nem kell tudnod But részletesen. no, I need to take the time and give her the program that she needs to order. De ez így nem helyes, mert ha erre van szüksége, hogy ne legyen stresszes, akkor nekem időt kell szánnom rá, hogy ezt megadjam neki. Yeah. So, how is organization done in the brain? Hogy történik a szervezés az agyban? All right, the whole foundation of being able to organize, whether it's a schedule, anything, is based on being able to recognize patterns. Az egész alapja annak, hogy képesek legyünk szervezni valamit, az egésznek az alapja az, hogy ilyen mintákat föl tudjunk ismerni. Without seeing a pattern, if it's in a language or making a recipe or whatever, if you can't see the pattern, you can't organize anything. Hogy anélkül, hogy ezt a mintát látnád, akár vagy egy recept, ahogy a süteményről beszéltünk, vagy a nyelvben, ha nem látod azt a mintát, akkor nem tudod megszervezni köré a dolgokat. There's patterns for speech and language. Vannak ilyen minták a beszédhez, a nyelvhez. In your bodily communication, we learn patterns of when to shake a hand, when to kiss. A test beszédben is ilyen mintákat tanulunk meg, hogy mikor lépünk közelebb, mikor rázunk kezet, vagy adunk puszit. And of course there's patterns in math. És természetesen a matekban is vannak ilyen minták. All right, and here I have a tray of Legos. Itt van egy tálca Lego. Right. And you're too far away to see all the exact patterns in here. És eléggé messze vagytok, hogy lássátok a teljes az összes mintát, ami benne van. But for children especially, to give them the whole tray, if I was to dump it out and say organize it. De gyerekeknek egy ilyet, az egész tálcát odaadni, hogy kiönteni, és azt mondani, hogy akkor rendezd szét, vagy rendezd. Some children could not do that. Vannak olyan gyermekek, akik nem lennének rá képesek. Some children can do it real quickly in 5 minutes. És van, aki 5 perc alatt hogy. All right, so this is a good example of seeing patterns. I can see heads in there. Ez egy nagyon jó példa arra, hogy látni ezeket a mintákat. Látok ott például kis fejeket az egyik kupacban. There's body parts, testrészeket, animals, yeah, állatkák, trees, fa. okay. And so it's when you can recognize patterns in anything, you will be able to find where it fits. Hogyha fölismered ezeket a mintákat bármilyen területen, akkor képes vagy arra, hogy utána rendezd őket oda, ahova illenek. Alright, so the first strategy is
find the pattern. Ask yourself, what is the pattern that I'm trying to learn? Úgyhogy az első stratégia az a szervezéshez, hogy találd meg a mintát. Mi az a minta, amin keresztül meg kell tanulnom. Okay, this is how I'm learning the Hungarian language slowly. Ez az, ahogy például én a magyar nyelvet tanulom, úgyhogy higgyétek el, hogy ez mi. I'm learning, I need to see the patterns of the grammar. Nekem szükségem arra, hogy lássam a nyelvi mintákat, a nyelvtani mintákat. Okay. Another strategy is to use verbal explanation along with pictures. A másik ilyen stratégia, hogy a szóbeli magyarázathoz képeket használni. If someone asks you for directions, ha valaki például megkérdezi, hogy kell eljutni valahova, show them the map. Mutasd meg a térképet. But also use your words to explain it. Don't just say, here's the map. De használd a szavaidat is hozzá, és együtt, ne csak, hogy tessék itt a térkép, nézd meg. We're teaching Elizabeth math. Tanítjuk Erzsinek a matematikát. And I realized I was only using the blocks to show her the pictures and how to do math, but I didn't explain it well over now. We use blocks for counting. Ilyen kockákat használnak a számoláshoz, és arra ébredt rá, hogy ő csak így megmutatja nekik, hogy kell, de nem magyarázta el szavakkal. She needs that organization from hearing it. She needs all the steps broken down verbally, not just here, look at the picture in the book. Szüksége van neki, hogy az összes lépést szóban is elmondjuk, nem csak így megmutassuk, hogy tessék, így nézd meg. All right. So of course, if you need that organization, you're going to use a calendar, a schedule, any kind of planning device like that. És természetesen szervezet kell valamit, akkor valamiféle a tervezéshez szükséged van. Naptárra, vagy valami program leír, tehát ilyen sheetre, vagy papírra, vagy valamire. Yeah. This is a list that I have made. Ez egy lista, on how to clean something in our house. Amit például azért csináltam, hogy hogyan kell valamit megtakarítani a házban. Okay, so I make a list, and so when I say to the kids, go clean the bathroom. Van egy listám, úgyhogy ha azt mondom a srácoknak, hogy na akkor menj és takarítsd a fürdőszobát. Here's the steps on how to do it. Itt vannak a lépések, hogyan kell tenni. Right, so anybody is able to follow the steps. This way they're learning the pattern of how to do. Ezeket a lépéseket ők tudják. Can it go around? Can they see those? Yeah, it's in English. Hogy ezeket a lépéseket tudják követni, és így aztán majd önállóan is megtanulják a lépéseket, és önállóan is képesek lesznek majd ezt. And once they learn the pattern, they don't need the list. És amint megtanulják ezt a mintát, utána már nem lesz szükségük a listára. Some of us as adults might need that list, right? És lehet, hogy némelyikünknek, mint felnőttnek is szüksége lenne egy ilyen listára. Another thing is helpful is using a timer. Egy másik dolog, ami nagyon gyakorlatias és jó segítség lehet, egy ilyen időmérő. You've all got smartphones, and your smartphone I'm sure has a timer. Mindennyiunknak biztos van smartphone, okostelefonja, és azon is van ilyen időmérő. So use it to time yourself. That helps you to estimate how long is it going to take you to clean the bathroom or whatever it is you need to do. És érdemes mérni az időt, mert ez segíthet abban, hogy utána későbbiekben meg tudjuk becsülni, hogy mennyi időbe telik nekünk mondjuk kitakarítani a fürdőszobát, vagy valami mást, amit csinálnunk kell. Or try to beat the clock. Vagy próbálj versenyezni az órával. In 10 minutes I can complete this job. Például, hogy 10 perc alatt ezt megpróbálom megcsinálni. That will help you to increase your speed over time. Ez tud segíteni, hogyha méred és elkezdesz versenyezni az órával, hogy például a gyorsaság, egyre gyorsabb legyél abban a dologban. Another szükséges. strategy with using the planners is this helps me sometimes, the grocery list. Egy másik dolog, ami segít a tervezésben, és ez például egy bevásárló lista. Az internetről nyomtattam ki, nem én csináltam. But this list is by categories. There's paper, there's ezen a listán kategóriánként vannak felsorolva, hogy miket lehet vásárolni.
Sorry, on cusses. And how do you use that list? With kids or? My children aren't using that grocery list. This is more of an adult. A gyermekeim nem használják ezt a listát, ez inkább felnőtteknek való. But it's showing organizational patterns at the grocery store. Okay. De ilyen szervezettségként, tehát a bevásárló listán, hogy ne össze-vissza rohangáljunk a boltba egyik végéből a másikig, gondolom. So not to run around in the shop from one end to another, hanem így rendezetten lehet így például a bevásárlást, és mondjuk így időt lehet megspórolni. Nem szorunk beszélgetni, nem megyünk gondolába, hanem kéne. Well, if you're only buying always in one shop, I'm using 3 different shops there. Yes. This can be good to help you not forget something. I can use that to make a separate list. I go through the whole house and think, do I have toilet paper? Do I need... Abban is segíthet, hogy előre a bevásárlólistát megírjuk, és ne felejtsünk el valamit, átnézem gyorsan ezt a listát, hogy mi az, ami szükséges. Alright, another organizational strategy is to remove clutter and distractions. A másik ilyen szervezési stratégia lehet, hogy ami elvonna a figyelmünket, elterelne azokat a dolgokat, megpróbálom kiiktatni. So clean up your house. Clean up your mess. Úgyhogy takarítsátok ki a rendetlenséget. Csak viccelek. Okay. No, it means Azt jelenti, like if you're reading something, ha például olvasol valamit, you could use paper to cover half of it. Tudsz használni például egy papírt, hogy a felét letakarni, hogy oda tudj figyelni arra, amit olvasol. Mármint akinek ezzel így gondja van. For students doing math problems, you don't want to give them the whole page because it's overwhelming. Például a gyerekeknek nem akarod az egész oldalt megmutatni, mert ez túl sok hirtelen, és elvonhatja a figyelmüket. So that's reducing clutter for your mind and looking at pages. Ez az agyunknak ilyen határvonalakat ad, hogy arra figyeljen, amire szüksége van. Or it would mean it's your desk if you're working somewhere. Vagy az asztalod, hogyha dolgozol valahol. Clean off your desk, make it so you have that space to work without being distracted. És mondjuk hajlamos vagy erre, hogy így elvonodik a figyelmed, akkor legyen tartsd tisztán üresen az asztalodat, és akkor nem lesz, ami elvonja a figyelmet. One last strategy is using fitness. Az egyik ilyen stratégia Exercise. Az, hogy a fitness, hogy a testi fizikai gyakorlat. Increases your balance, your speed, your coordination skills. Ez segíti az egyensúlyt, a koordinációs készségeket. So it's amazing how improving your body fitness also helps your mind. És megdöbbentő, hogy az embernek a fizikális állapotát, hogyha ilyen tekintetben erősíti, akkor ez az elméjére is hatással van. Let's move on to strategies for communication. Nézzük meg a kommunikációt fejlesztő stratégiákra. One way is to ask open-ended and closed-ended questions. Open-ended or closed-ended questions. Az egyik módja, hogy nyitott végű, vagy nyitott, vagy zárt kérdéseket teszünk föl. So what is the closed-ended question? Mi a zárt? You mean multiple choice question and you only can answer yes or no? It's kind of like that. Olyasmi, hogy nagyjából igen, nem a válasz. It's when you ask what, where, when, or who. That's the open. No? Closed-ended, closed-ended. Az a zárt, hogyha azt kérdezed, hogy It can be a yes or no answer, but it's also when you want a precise piece of information. mit, miért, ki, hol. Yeah. Tehát meghatározod az információt, amit hallani szeretnél. Right. And you use these kinds of questions when you need information. És akkor használod ezeket a kérdéseket, hogyha szükséged van információra. But if you really want understanding, you need to ask how and why. De ha igazán szeretnéd megérteni valamit, akkor azt kérdezed, hogy és miért. Alright.
So when your husband comes home from work or your kid comes home from school, hogyha a férjed hazajön a munkából, a gyerekek volt iskolából, alright, you can ask a better question, right? akkor jobb, nem mindegy, hogy mit kérdezel és hogyan. You'll get a better answer if you ask something that requires them to explain what happened. És jobban megérted őt, hogyha olyan kérdést teszel föl, ami majd olyan választ vált ki, amivel elmagyarázza. Another strategy is practice turn-taking in conversation. Egy másik stratégia, hogy gyakorolni a beszélgetésben azt, hogy egy felváltva egymás után beszélünk. And that sounds really simple. Ez nagyon egyszerűen hangzik, But we forget to do it a lot, don't we? de gyakran elfelejtjük. If you model it as an adult, or if you have friends who are always talking and they don't let you talk, you can feel that the conversation is not equal. Hogyha felnőttként is például van olyan barátod, akár mindig sokat beszél, de mindig csak hallgatsz, akkor érzed, hogy ez a beszélgetés nem teljesen van kiegyensúlyozva. Another strategy is using reading, reading out loud. Egy másik stratégia az, hogy használjuk az hangos felolvasást. And this is especially good for students or children. We use this at home every day. Ez gyerekeknek és diákoknak nagyon fontos lehet, és mi otthon ezt minden nap használjuk. And we don't just read a picture book. Nem csak egy képes könyvet olvasunk, But we read a book with chapters, no long. hanem hosszabb könyvet, amiben fejezetek vannak. And even is maybe above the children's grade level, their understanding level, be a challenging book. Lehet, hogy ez egy kicsit magasabb szintű olvasmány, mint ami az ő megértésük, vagy az ő szintjük, hogy kihívás is legyen számukra. And what we do is we read together out loud. És amit mi csinálunk, hogy együtt hangosan elolvassuk, And we might stop and ask questions. és valahol esetleg megállunk, és kérdéseket teszünk fel. Or we use narration. És narrációt And használunk. narration is when I ask the child to give me a summary of what we just read. Narráció, hogy amikor megkérem a gyermeket, hogy adjon egy összefoglalót, rövid összefoglalót arról, hogy mit olvastunk. And when we first started doing this with Elizabeth, Amikor Erzsivel ezt először elkezdtük csinálni, she's super fast at reading. Szuper gyorsan elolvasta, Great at reading, but she had no idea what we were reading about. de gőze sem volt róla, hogy miről olvastunk. Okay. And just by practicing this, De azzal, hogy ezt gyakoroltuk vele, she's doing really great at reading comprehension now. és most már ebben a megértésben nagyon nagyszerűen halad. All right. Reading comprehension, how do you say that? Reading Szövegértés. Also, one last strategy is using more concrete words rather than analogies or metaphors. Egy másik ilyen stratégia, hogy konkrét szavakat használni, nem pedig ilyen átvitt, vagy ilyen metaforákat, ilyen átvitt értelmű dolgokat. Képeket, jelképeket. Okay, let's move on to the strategies for processing social. A harmadikra menjünk, ahol a társasági stratégiák. One activity you can do is to turn the TV on Amit lehet például csinálni, hogy bekapcsolod a tévét, and turn the volume all the way down. és teljesen lehalkítani. And just watch És csak nézzétek, and see if you can figure out what's happening by the face, the body. és hogy vajon meg tudjátok-e érteni, hogy mi történik így a testnyelv, az arcok, és a testbeszéd, az arcok és a látvány alapján. Another way is to label your feelings with words. Egy másik dolog az, hogy az érzéseidet szavakkal is, tehát ilyen For example, fejezd ki. Például, I'm feeling disappointed right now. I'm kind of sad. olyan csalódottnak érzem magam, olyan szomorú vagyok. And when I
say how I feel, my body should look like how I feel. És amikor azt mondom, hogy érzem magam, akkor az egy testemnek is ezzel párhuzama, a testbeszédemnek is párhuzama van általában, vagy kell lenni. How often do we say, I'm fine? Hányszor mondjuk azt, hogy rendben vagyok, és közben látszik a... I don't look fine, do I? Nem úgy nézek ki, mint aki jól van. No, and so when we say one thing but we act another, hogyha mondunk valamit, és teljesen máshogy mutatjuk, what do we want people to believe? Mit szeretnénk, hogy az emberek gondoljanak, vagy higgyenek rólunk, hiszen kettőt különbözőt mutatunk. And I know I try to cover up my feelings a lot in front of my children. És én tudom, hogy nagyon sokat próbálom az én érzéseimet így elfedni a gyermekeim előtt. But I'm learning to be more honest and open in a positive way. De tanulom azt, hogy sokkal őszintébb és nyitottabb legyek feléjük egy pozitív értelemben. And so Elizabeth asked me, "Are you okay, Mom?" Úgyhogy ha Erzsébet kérdezi, hogy jól vagy, anya? I'm not going to say, "Oh, I'm fine." Nem mondom így, hogy persze, persze, és közben más kommunikálok. No, I need to say with the words. To a certain extent, if it's really hard. El kell mondanom a szavaimmal is egy bizonyos mértékig, ami a gyermeknek még jó is megérti. And in any relationship, this is very important to say exactly what you're feeling and label it. Is it sadness? Am I joyful? I look joyful. És minden kapcsolatban fontos ez, hogy kimondjuk azt, amit érzünk, és így egy jól meghatározott és megérthető ilyen címkékkel úgymond, tehát hogy szomorú vagyok, csalódott, hogy ezt érteni lehessen. Another idea is to visualize, to create a picture in your mind. Egy másik dolog az, hogy vizualizálni, vagyis képet, az elmében egy képet teremteni, vagy a gondolkodásban erről a dologról. Because sometimes the visual image is just not in your head. Mert néha ez a képszerű gondolat, ez nincs benne a fejedben. You might say, go get the red sweater. Menj és vedd fel a piros pulcsit. And you're hearing words, but you don't have a picture of a red sweater in your mind. És hallod a szavakat, de az agyadban nem képzelődik el ez a dolog, hogy piros pulcsi. And you can test this and say, can you describe a tree? És ezt lehet tesztelni is. Például azt mondod, hogy le tudnál írni, hogy milyen egy fa. Okay. Do you have a picture of the tree in your mind? Can you describe it? And what kind of tree is it? Van egy kép a gondolatodban erre? El tudod rajzolni, milyen típusú fa? Vagy el tudod mondani? Yeah. Alright, and one other strategy that I didn't mention. És van még egy stratégia például, amit nem említettem. I'll let you open that for me. Is playing games, of course. És természetesen játékok. And this game is fun for adults to play too. Ez a játék, ez még felnőtteknek is nagyon nagy klassz dolog. Every card has a match. There's two objects that match. Minden kártya, amit csak találsz, két kártyán van, ami ugyanaz, valamilyen tárgy. And so any kind of games that require you to organize and find the pattern is building your brain up. Úgyhogy minden olyan játék, ami azt követeli meg, hogy valahogy rendezd magadban, és megtaláld a mintákat, ez segíti az elmédnek a fölépítését és működését. So those fun card games are not just for kids, they're great for adults, because it does build the neural pathways in your brain. És ezek a vicces és mókás kártyajátékok például ilyenek, nem csak gyerekeknek, hanem felnőtteknek is jók, és ezek segítenek abban, hogy az agyunkban azokat a azokat az idegi ösvényeket kiépítsék és erősítsék. The good news is, I just said this, I just want to really emphasize it, that the neural pathways in your brain can be grown, they can be reconnected as you engage your brain
whatever your weakness is, if you start working on it, you'll see some improvement in that area. És a jó hír az, hogy ezek az idegi ösvények, ezek képlékenyek, ezek fejleszthetőek, hogyha tudod a gyengédet, és elkezdesz dolgozni azon. But if you don't notice your weaknesses, de ha te nem ismered fel a gyengeségeidet, you might miss out on some opportunity to learn and grow. Akkor talán kihagysz olyan lehetőséget, hogy növekedhessél valamiben. And I want to close with 5 good strategies for success. És szeretném bezárni 5 olyan jó stratégiával, ami a sikerhez vezethet. The first one is realize that I must work harder sometimes than other people. Az első, hogy föl kell ismerni, hogy lehet, hogy nekem néha keményebben kell dolgoznom valamin, mint az átlagembernek. But practice makes perfect. De a gyakorlás teszi mesterré az embert. Number 2, we use the word outsource. Look for help outside when you need it and ask for help. A második, hogy ha szükséged van, akkor akár keressél és kérjél külső segítséget is, valamilyen külső forrásból. Don't sit back and do nothing. Nem csak dőlj hátra és azt mondd, és nem teszel semmit. There's a lot of great research on this topic. You can study it further. Nagyon sok lehetőség van ezen a téren, tovább te is tanulmányozhatod, kereshetsz ilyen módszereket. All this information is from a psychologist named Maggie Mayman. Ez az információ, amit most hallottatok, ez egy pszichológustól van, akit úgy hívnak, hogy Maggie Mayman. And she's written a book. Can you spell it? Yes. Maybe I'll write it. Utána megmutatja, jó? Utána I can give you the title of the book. This is like a könyv címét is the best megadja. book I have found on this topic. Azt mondja, hogy ez a legjobb könyv, amit ő ezen a területen talált. In the book, they list strategies from many other topics, like math as well. Ebben a könyvben nagyon sok stratégia van más területekre, és például matematikára. Yeah, so it's a really practical resource. Ez egy nagyon-nagyon gyakorlatias forrás. Hungarian as well, or just in? I don't think it's a Hungarian. Kérdezem, hogy magyarul elérhető-e, és azt mondta, hogy hát nem tudom, ezt nem tudom, szerintem nem, de... But maybe we can fix that. That's our goal, right? Lehet ez a célunk akkor, hogy valahogy megoldjuk ezt. Alright, so point number 3 on our keys for success. A harmadik pont, a kulcs, ami kulcs lehet a sikerhez. Focus on the positives, your strengths, instead of the negatives. Tarts szem előtt a pozitív dolgokat, az erősségeidet, ahelyett, hogy a negatív dolgokra néznél. Even in your children, I need to really speak to my daughter and tell her what she's really good at. És a gyermekekkel kapcsolatban is igazán oda kell figyelnem, hogy sokat mondjam a lányomnak azt, hogy mik az erősségei, és mi az, amiben ő igazán jó. And your husband or wife, you need to tell each other, compliment each other, encourage them. Ti férjek és feleségek, nektek is kell egymást bátorítani, és egymást dicsérni abban, ami valóban jó a másikban. Number 4 is to create a network of people, resources. A 4. dolog, ami ugye a sikeredhez vezetett, hogy egy hálózatot építs ki, források, emberek, amit föl tudsz használni. And of course that's what our group is all about, isn't it? És természetesen így a Turner-szindrómás csoportunk is egy ilyen dolog, igaz? Igen. And I hope it will be that network that we can ask each other and help each other. És én remélem, hogy ez egy ilyen hálózat lehet egyre jobban, ahol egymást megkérdezhetjük, és segíteni tudunk egymásnak. And the last point is to enjoy your life. És az 5. pont a sikerhez, hogy élvezd az életet, örülj az életnek. Yeah. Find your hobbies, find your friends, find where your joy is. Találd meg a hobbiaidat, barátokat, találd meg azt, hogy miből nyersz örömöt. Okay, thank you. Köszönöm. Hogyha kérdése van valakinek Aprilhez, akkor itt lehet kérdezni. Mikor jön a verseny? Később. When the cake will be ready.
When will the cake be ready? Are there any questions on specifics that you have? I just wanted to tell you, you said that if Elizabeth doesn't get orders, it can make her stressed. And it's very interesting that my teachers discovered this in school, and they did the contrary. They thought that it's motivating me if they don't give orders, and it was quite stressful. Azt mondja, hogy mondtad azt, hogy ha Erzsi nem kap ilyen rendezett utasításokat, akkor őt stresszeli, és hogy én iskolában pont ezt tapasztaltam, hogy a tanárok jó értem éppen ellenkezőleg észrevették, és annál inkább azt hitték, hogy ez motivál, ha pont az, hogy nem adnak. És azt gondolták, hogy az motiválja, ha nem adnak, és annál inkább stresszes volt számára. Bárki szeretne valamit megosztani, nem csak kérdezni, hanem így ezzel kapcsolatban. One of the ways that we use the timer in our house. Az egyik módja annak, hogy hogyan használjuk ezt az időmérőt a mi házunkban. Sometimes if the children feel that their homework or that their assignment that's in front of them is overwhelming. Néha a gyermekeink azt érzik, hogy valami házi feladat, vagy valamilyen feladat, amit kaptak, és itt előttük áll, túl sok, túl nagy, túl nehéz nekik. Sometimes you can feel, a child can feel overwhelmed, or an adult. Néha egy gyermek úgy érzi, hogy túl sok, túl van terhelve, vagy egy felnőtt. We use the timer. We will get the timer out. Használjuk ezt az időmérőt, elővesszük. And we'll say you have a certain amount of minutes to finish this. És azt mondjuk, hogy ennyi időd van arra, hogy ezt a feladatot megcsináld. And sometimes this is motivation to help them immediately start to concentrate on the task. És néha ez motiválja őket arra, hogy azonnal oda tegyék a figyelmüket, és elkezdjenek arra a feladatra koncentrálni. And to take the focus off their feelings. És elveszi a figyelmüket az érzéseikről, amelyek becsapnák őt. Or you can say, I'm going to the kitchen to get something, and I'm going to see if you have this first problem solved by the time I get back. Vagy azt mondom, hogy elmegyek a konyhába, valamit csinálok, és hogy mikor visszajövök a konyhából, addigra ennek a problémának az első részével, azzal próbálj meg elkészülni. And often they take this as a game, and they will do this immediately. És gyakran ezt ilyen játéknak veszik, versenyjátéknak, és hirtelen elkezdenek rajta tényleg dolgozni. Or again, if there's a child or an adult feels like they are in a panic state. Vagy hogyha egy gyerek, vagy akár egy felnőtt is úgy érzi, hogy már ilyen pánik hangulatban kezd lenni emiatt, valami miatt. Our refocus can take them immediately out of this panic stage, and they can be like normal. Ha áthelyezzük valahova a fókuszt, a tekintetüket, és elmondjuk a figyelmüket az érzéseikről, akkor teljesen hirtelen, egy pillanat alatt teljesen normálisan tudnak újra reagálni. So for ourselves or for others, we learn to shift our mind and our thinking to be productive. Úgyhogy magunk is, gyermekeink számára is azt tanuljuk, hogy a gondolkodásunkat is átváltani ezekben a helyzetekben, hogy inkább hatékonnyá váljon.